Sziasztok! Újra jelentkezik a Rekordtán, az Atlétika TV és az Eurosport közös koprodukciója, méghozzá Zitával és Gáborral jelentkezünk természetesen. Annyi kanyar van a mai adásban, hogy Gábor nincs itt a helyszínen, viszont bejelentkezett a 2023-as technikai vívmányoknak köszönhetően. A hangja itt lesz velünk, úgyhogy tudunk hárman beszélgetni, hogy megszokhattátok. Van miről beszélni természetesen, hiszen Sziléziában csapat-Európa-bajnokságot rendeztek, ahol kiválóan szerepeltek a magyarok, mind egyénileg, mind pedig csapatszinten. Értelemszerűen ez fogja kitenni azért a mostani podcastünknek a nagy részét, de emellett azért érdemes természetesen beszélni arról, hogy mi történt még a világatlétikában, hogyha mondjuk kicsit eltekintünk az európai eredményektől, hiszen ugye nem csak a magyar divízióban rendeztek csapat-Európa-bajnokságot, ami ugye most a második divízió volt, hanem volt első osztály és volt harmadosztály is. Erről majd hosszabban beszélünk, de volt New Yorkban egy elég jó verseny, illetve természetesen vannak még hírek a világbajnoksággal kapcsolatban is, úgyhogy szerintem nincs más hátra, mint hogy belecsapjunk. Csapat-Európa-bajnokság, Ziti, milyen élményekkel gazdagodtál? Az ideiről kérdezel? A régiről nem merlek. Igen, nem is sokat tudnék mesélni, nem én voltam akkor. Ugye egyfős egy csapat-Európa-bajnokság, tehát hogy ott nyilván a váltókon kívül azért ez a régió válogatottságért küzdő történet, mondjuk női távolugrásban ismét 3-an vannak egy helyre, úgyhogy ez éles csata volt. Én őszintén reméltem, hogy valami hasonló eredményt fognak produkálni a versenyzők, és ahogy írják is az Atlétika honlapján, egy igazi nagy csapat volt az, aki ott volt és küzdött. Egy érdekes megrendezés, mert én, hát ugye először rendezték meg ebben a formában, ha jól tudom, hogy ugye 6 napos verseny volt, és az első 3 napon volt a második és a harmadik divíziónak a küzdelme, és a legjobbak pedig az utolsó 3-ban kaptak főszerepet, és rengeteg egyéni csúcs, sőt volt VB szintes is, és csak egy kicsit tenném hozzá, hogy Kéri Bianca volt az, aki megfutotta századra pontosan a világbajnoki indulásnak a szintjét, és hát nem olyan régen ő voltám nálam egy ilyen nagyobb interjún, és 5-ös ugrás kérdésekre is válaszolt. Csak egy kis cross-promóval. Csak egy kis cross-promóval mondanám, hogy ő már akkor mondta, hogy ő szeretne 2 percen belül futni, és hát nem lövöm le a point, amit még elmondott, úgyhogy ezt meg lehet nézni az Atlétika TV honlapján, de hogy ott azért mást is jósolt magáról, vagy magának, és úgy tűnik, hogy azért egyáltalán nem a levegőbe beszél. Országos csúcsot esetleg? Majd rá kell menni, értem. Rá kell kattintani, nincs mese. Fogod tőlem, így nem fogod megtudni. Szóval egyébként beszéljünk egy kicsit a Csapat-Európa-bajnokságról, mert én, mint korábbi résztvevő, nekem nagyon szép emlékeim vannak erről a versenyről egyébként. Mert hogy azért ebben a sportágban ritkán van csapatérzése az embernek, ha nagyon lebutítjuk hát felnőtteknél a szerintem nagyon, mert nincs, igen. Ezen kívül nincs is igazán mert csapat. Ugye nekem mondjuk, mint sprinterként azért megvolt a 4x100 a lehetőség, ahol azért csapatként dolgozol értelemszerűen, de mondjuk egy távolugrónak ritkán adatik meg az a lehetőség, hogy csapatban érezze magát, de pont erre találták ki a Csapat-Európa-bajnokságot, ahol minden versenyszámban indít a nemzet egy versenyzőt, és akkor megjelentek tényleg, hát rengetegen. Szurkolsz a másiknak, tehát hogy ez abszolút. Még... Én emlékszem, amikor kicsik voltunk, nem most volt, de hogy akkor voltak ilyen válogatott versenyek, igen. És a felnőtt korra ezek kikoptak, csak ez az egyetlen egy maradt meg. Igen, hát ugye ezt éled át mondjuk egy Európa-bajnokságon, meg egy világbajnokságon, hogy nagy tömegben vagytok ott egy nemzetben, de itt tényleg ez a minden pont számít kérdéskör, és ugye mindig megvan az a plusz versengés is, hogy hát, ez minden évben változott, főleg most ezzel az új lebonyolítási rendszerrel különösképpen, hogy van egy feljutási lehetőség, abban az esetben, hogyha nem a legmagasabb ligában vagy, illetve hát megvan annak a veszélye is, hogy visszacsúszhatsz egy ligával lejjebb, de most az a csúcseredmény tényleg, amire nagyon-nagyon régóta vár a magyar atlétika, hogy csapatszinten, a Csapat-Európa-bajnokságon sikerült tovább jutni, ami azt jelenti, hogy a következő kiadáskor már a legerősebb ligában lehetünk. Az utolsó 3 nap. Így van. Gábor, milyen élményekkel gazdagodtál te így a távolban? Azt sem tudom, hogy hol vagy egyébként.
Balatonon. Tőlünk kicsit másabb. Nincs több kérdésem. Hát egyébként annyira most nem irigylünk, nem? Tehát, hogy pont nem a legjobb időpont. Nincs olyan nagyon... Pont egy teljesen akárhol is lehetnék, de mondjuk reggel bicikliztem egy jót, hát ilyen szempontból. Bár az is lehet azért otthon, de... Igen, -10 fok lett ahhoz képest, amivel gondolom terveztél. Igen, nem erre gondoltunk feltétlenül, hogy itt most majd nem tudom, 20 fok van, vagy ilyesmi, de ez teljesen jó egyébként. Kiválóan lehet készülni az atlétika VB-re, tehát hogy marha nagyon sok versenyt nézek, meg hasonlók, úgyhogy ilyen szempontból tök jó. Megnéztem végig egyébként a Szuperliga küzdelmet, ez teljesen, és ezért sokat láttam a magyarokból is, tehát ilyen szempontból is jó. Ezt azért, hogyha otthon lennék, akkor nem feltétlenül tudnám, hogy egyéb dolgok miatt így megcsinálni. Én szerintem egyébként a lebonyolítás az, hogy 16 csapat van ugye most minden osztályban, ez nagyon jó pofa, és ugye arról volt, hogy az első 3 napon ugye a második és a harmadik osztály, azok úgy versenyeztek, hogy először a harmadik osztály, aztán jött a második osztályban. Szerintem ez is egy jópofa dolog volt. Hát a gond az ugye az volt, hogy azért a második és a harmadik osztály küzdelmei azért, meg aztán tulajdonképpen az első sem olyan rettenetesen sok nézőt Lengyelországban nem vonzott. Ügyesen kikerültet, Geri, te is ezzel a Sziléziával, ugye, hogy a Sorzsov, nem tudom pontosan én soha, hogy hogyan kell kiejteni, és csak nagyon ugye belementek az atlétikába, és nagyon sok verseny van mindig náluk. Szóval ugye az volt a helyszín, egy nagyon nagy stadion, ami ráadásul ugye szintén katlanként funkcionál, ennek a nagy melegben volt is jelentősége. De összességében, tehát szerintem a koncepció így az nagyon jó, tehát ez a 16 fős csoport, vagy 16 országból álló csoport. Én azt hiszem, hogy azzal, hogy megnyertük a B osztályt, és följutottunk az A-ba, azzal kerültünk nagyjából a helyünkre, ahol azért voltunk. Ugye azért emlékezhetünk, még volt idő, amikor a 8 ország volt az A-osztályban, és egyszer oda is följutottunk. Gatesheadben 2003-ban. Igen. Akkor voltál? Ott nem, hanem amikor utána kipottyantunk, akkor már igen. Én akkor voltam, amikor feljutottak, én voltam az általános tartalék, igazán hálás feladat, azt hiszem Atén volt, ahonnan feljutottak. Igen. És onnan van talán a 4x4-es fiúváltó magyar csúcsa is talán, ami igen. nem... Atén volt 2002, onnan jutottak fel, és 2003-ban Gatesheadben, ugye akkor Szuperligának hívták. Oda nem vittek általános tartalékként, ki is estek, csak mondanám. Ennyi. De hát majd javítanak, tehát jövőre már azért nézed majd az e-mailedet, hogy mikor érkezik a meghívó. Lehet, hogy most is keresnem kellett volna. De azért az általános tartalék jelentőségét így most, hogy ugye a belga súlylökőlány futott 100 gátat, azt azért átértékelem, igen. Így nem gondoltam, hogy bedobnak valami extrára, de hogy így fel volt sorolva, hogy hát igen, de pont ez volt egyébként, ami szerintem most is jó pár versenyszámban kérdőjeles volt. Hát nem kérdés, mi nyilván döntöttek valahogy, de hogy több olyan ember volt, aki között dönteni kellett, és hogy nem érezték velem kapcsolatban korrektnek azt a döntést, hogy nem én indulok, ezért gyere elviszünk, és akkor te vagy az általános legrosszabb egyébként. Szerinted egyébként mi lett volna, Gábor, az, amire nemet mond a belga súlylökőnő, tehát mondjuk egy rudugrás, vagy egy 3000 akadály? 3-as, fiat, letérdel. Hát a rudugrás ugye az a két szám szerintem, ahova nehéz azért beugrani, mert ott át kell a kezdőmagasságot ugrani, de az összes többinél ugye pontot tudsz szerezni, és ráadásul ugye Kambudzsi kiugrott a másik futamba, így aztán 2 pontot kapott érte, az volt a legszebb. Voltak tényleg ilyen nagyon érdekes dolgok, hogy most már nem is tudom, hogy a nő vagy a férfi 4x100-on, hogy 4 váltó nem vitte végig a botot, és akkor utána az olaszok végigvitték úgy, hogy 50 akárhány másodperccel, tehát hogy visszamentek, hogy biztosan pontot szerezzenek, és így 5 pontot kaptak így, mert ugye akik meg élesbe futották, csak kicsúsztak pont a váltózónánál, azoknak ez nem jött össze. De összességében szerintem tényleg ez egy nagyon jó verseny. Én nekem is mindig is nagyon szerettem, amikor közvetítettük, akkor is lehet számolgatni, csapatokról beszélni, többet érdemelne, vagy jobbat, illetve nem, ez jó volt, kevés néző volt. Szerintem egyszerűen ennek a versenynek nincsen egy ekkora stadionban a helye. Mert hogyha ez egy 3 méteres stadionban van, vagy egy 5000-es stadionban, ott már jóformán a csapatok maguk megtöltik. Én azt gondolom. Igen, mondjuk ez az egy negatívum volt, amit tudtam mondani, hogy kevés volt a néző. De meg ugye mindig beszélünk
atléta nemzetekről, tehát még a németekről beszélhetünk, szerintem a britekről, tehát azért az ilyen kaliberű versenyeket szerintem érdemes lenne fixen oda vinni, mert ott mondjuk van egy akkora nézősereg, egy szakértő nézői sereg, akik szerintem kilátogatnak és megadják a hangulatot. Igen, hát Sziléziában, hogy másodszor is kikerüljem a városnak a nevét, szerintem ilyen szempontból nehéz, de azért hozzáteszem, hogy nem mindenki jelentkezik, amikor meg kell rendezni egy ilyen versenyt. Hát ez így van. Meg itt ugye volt ez az Európa játékokos dolog, tehát hogy ott viszonylag egy kisebb régióban ugye nagyon sok ilyen Európa-bajnokság szerűséget bonyolítottak le. Egyikre sem mondanám azt, hogy Európa-bajnokság, és aki azt olvasta, hogy mi Európa-bajnokok lettünk ezzel, hogy feljutottunk az A-osztályba, azt ne higgy el, tehát nem lettünk Európa-bajnokok, feljutottunk az A-osztályba, megnyertük a B csoportot, tök jó, és nagyon örülünk neki, és egy szuper teljesítmény, de Európa-bajnokok mondjuk Gécsek Tibor, aki megnyerte itt 98-ban a kalapácsvetést, tehát azért az atlétikában egy kicsit más, illetve hát ugye az Európa kupát lehetett még régebben megnyerni, még ezt a csapat EB-t, és még az olaszok nyerték, ők Európa bajnokok, ők csapat Európa bajnokok tényleg, de ők az A-osztályt nyerték meg. Azért az más, mint a B-t. Szerintem, amikor ugye mondjuk szerintem óriási siker volt, és följutottak a jégkorongozók, ugye hogy van az A csoportnak is szokták írni, és megnyerték a B csoportot, senki nem mondta azt, hogy mi világbajnokok vagyunk, meg ilyen hülyeséget, hogy csak azért megnyertük a B csoportot, könnyezett a szemünk, mert óriási siker volt, de szerintem ezeket a dolgokat helyre kell tenni, ahhoz, hogy egy normális értékrend kialakuljon. Viszont ha már itt a dolgok helyre rakásáról beszélsz, pont beszéltem délután bátyámmal, aki ugye helyszínen volt, kim volt a Csapat Európa bajnokságon. Sziléziában. Mondd ki. Legyél bátor. És arról beszéltünk, hogy még nem volt ideje, hazudta, hogy átnézze az A csoportos eredményeket, de hogy így első blikre azért neki úgy tűnik, hogy elég reális esélye van annak, hogyha hasonló csapatteljesítményt nyújtunk egy év múlva, akkor bemaradhatunk majd a legmagasabb ligában. Az ami viszont egy dolog lenne talán, nem? Ami nagy dolog, tisztába kell tenni a dolgokat megint, ugye amikor a régi szép időkben, amikor mi képviseltük a Csapat Európa bajnokságon Magyarországot, akkor 8-an volt, tehát 8 nemzet volt a Szuperligában. Most 16-an vannak, tehát ilyen szempontból értelemszerűen könnyebben maradni. Hát ott is 2 ment le, itt most 3 megy le. Igen, de lényeg, hogy 8-ból 2 vagy a 16-ból 3, nem mindegy. Hogy majd mindjárt elkezdjük kicsit jobban boncolgatni az eredményeket, de ez egy nagyon fiatal csapat. Nagyon-nagyon fiatal csapat, éppen ezért erre a csapatra hosszú távon lehet építkezni. Márpedig, hogyha hosszú távon lehet építkezni, akkor hasonló eredmények, hogyha minden rendben van a felkészülésükkel a válogatottaknak, akkor elképzelhető. És azért megragadni a legjobb 16 nemzet között, az hatalmas lehetőség mind a válogatottnak, mint pedig egyénileg felkészülés gyanánt is, azért ez egy jó verseny. Van egy olyan tendencia, amit megfigyeltem, amikor az A-osztály volt, vagy a legjobbak voltak, hogy ugye azért, mert ugye átalakult a világbajnoki kvalifikációs rendszer, és hát mondjuk az 2 év múlva lesz ugye a következő verseny, úgyhogy akkor nem pont így fog történni, hiszen hogyha minden jól megy, és nem jön újabb Covid, akkor ott ugye egy Európa-bajnokság lesz, egyébként emellett, úgyhogy jól számolom. Szóval azt akartam mondani, hogy volt csomó olyan ország, nagy ország, ahol nem a legjobbjukat hozták el, nem azt a futót hozták el, vagy dobót hozták el feltétlen, aki már kvalifikált a világbajnokságra, hanem egy olyat, aki ott volt a kvalifikáció határán azért, hogy jó pontokat tudjon itt szerezni. És aztán vagy sikerült neki, vagy nem, de hogy ez megint csak azt gondolom, hogy nálunk, ahol azért kevés számban van ilyen nagy merítés, azt gondolom, hogy ez nem lesz sosem probléma, úgyhogy ez is azért segítség lehet nekünk, hogyha ez a verseny elmegy ilyen irányba, hogy az angolok, németek, franciák néhány számban ezt így fogják föl ezt a versenyt, és próbálják a világbajnoki kvalifikáció határán levő atlétáikat segíteni így. Akkor kezdjük el szerintem mélyebben belenézni az eredményekbe, mert tényleg van miről beszélni. Értelemszerűen arra nincs idő ebben a podcastben, hogy mindenkinek az eredményét elmondjuk, de azért itt születtek
például született országos csúcs, és igaz nem felnőtt korosztályban, hanem 23-as országos csúcs, születtek egyéni csúcsok természetesen, és hát komoly helyezések. Ugye a legnagyobb név a mezőnyben Márton Anita volt a magyar csapat részéről, aki ugye olimpiai bronzérmes, fedett pályás világbajnok, és úgymond megütötte az alaphangot egyértelműen, annak köszönhetően, hogy 17 méter 74 cm-es lökéssel nyert, és elindította a fiatalokat, hogy na, itt így, a példa, valami hasonlót. Utána egyébként nagyon-nagyon szépen szerepeltek a 400-asok. Molnár Attila, aki ugye országos csúcsot futott ebben az esztendőben, megint 45 másodperc környékén járt, 45-30, azért ez már több, mint biztató. Így van, tehát stabilizálja ezt az időeredményt, nagy versenyen hozza, tehát azért ez nagy versenynek minősül egyértelműen, és a női 400-asunk Molnár Janka pedig, aki tényleg az elmúlt egy-két évben nyugodtan mondhatjuk, hogy vártuk azt, hogy meginduljon a fejlődés, most megindult egyértelműen, és talán eljutunk oda, hogy ki tudja futni magából azt, amire a tehetsége feljogosítja. 51-74-jel U23-as országos csúcsot futott, és ugye azért ez az országos csúcs, ez nekünk olyan szempontból emlékezetes, hogy Petrán Barbi birtokolta, aki azért nekünk abszolút mértékben kortársunk volt. Ez 2000-ben született ez az országos csúcs, 23-as, még egyszer mondom. Úgyhogy Janka még nem is élt. Hát 23 éven fiatal, vagy 23 év alattiak országos csúcsát futotta, tehát akkor egy kicsit így azért kőkemény, igen. Ami még hát nagyon... Igen, Gábor? Annyit akartam csak mondani, hogy azért itt a Jankánál azt is el kell mondani, hogy 51-74, ugye amikor nemrégiben megdőlt a 200-as magyar csúcs, akkor még a távirati iroda is ugye tévesen hozta, és azt mondták, hogy ugye az volt a legrégebbi magyar csúcs, ami megdőlt, ami állt még, ugye orosz szirén rekordja, de nem az, hanem ugye Pál Ilona rekordja a legrégebbi 51-50, 1980. augusztus 11-én, és szerintem ez Jankának abszolút most belátható távolságon belül van. Ez az 51-50, így, hogy ugye itt futott 51-74-et, ha jól emlékszem. Igen, pár tized. Azért az 24 század, nem gondolnám, hogy bármely magyar atléta most volt csúcsformában, nem? Bízunk benne. Hát igen, az nem lenne az ideális, hogyha most lenne csúcsformában, bár ugye azt sem szabad elfelejteni, hogy sok atlétának csúcsformát kell hozni korán ahhoz, hogy egész évben hogy a kvalifikációs rendszernek megfeleljen, illetve fusson egy olyan időt, amivel legalább realitássá válik, vagy megadja a lehetőséget arra, hogy sikerüljön a kijutás a világbajnokságra. Hát, ha már országos csúcs közeli időeredmény, akkor ugye itt félszavakban már említettük természetesen Kéri Biancanak az eredményét. Hát ez a 800 méter, ez szintén veszélyben van már, mint a 800 méteres országos csúcs. Azért az sem fiatal, 2003-as. Ugye Ostravában sikerült Varga Juditnak futni. Ostravában egyébként most kezdődik a verseny, igen, 18 igen, órakor. A magyarok ott is vannak talán a váltóval. 4x100, igen, mind a két 4x100, bár ott a férfiaknál remeg a léc, hogy el tudnak indulni, mert van egy sérülés a friss hírek szerint. 1:59:46 Varga Juditnak az időeredménye. Bianca mennyit futott? Hát ugye második lett, és 1:59:80. Hát? Nagyon ott van. Nagyon. Tényleg nagyon érdekesen mesélt arról, hogy mi változott már a fedett EB-n is, meg azóta is, hogy hogyan készült, tehát tényleg azért lehet látni, hogy elképesztően tudatos, alázatos és szorgalmas. Meg nagyon... Ezek nélkül azért elég nehéz, nem? De van, akinek úgy is megy, figyelj, nehéz, de nem kötelező. Na, tehát, hogy tényleg érdekes volt a beszélgetés, meg ezek az ötös ugrás videók, és nagyon sok olyat mondott, ami szerintem sokaknak lehet meglepetés. Ismét egy keresztprobó volt. Félelmetesen jól kezded ezt csinálni. Igen, igyekszem. Szóval Gábor, mit szólsz ahhoz, hogy mégis Bianca lett a második magyar nő, aki 2 percen belül futott? Végső soron azért ez szerintem, hát ahogy, ha ő várta magától, akkor azért benne volt a levegőben. Nem hallgattad a podcastet meg? Dehogy nem. Hát azért.
Azért így gondoltam, így szépen felvezet. Szóval, hogy nem, de az nem mondom, hogy rettenetesen meglepődtem. Az volt egyébként különben szerintem ebben a nagyon nagy dolog, hogy gyakorlatilag ezt a versenyt ő majdnem végigvezette. Tehát ugye Európa kupáról, vagy hogy hívják, most csapat-EB-ről van szó, itt nincsenek nyulak, ez nem olyan, mint ma az osztravai verseny, ahol lehet, hogy ugye fut előtted valaki, fogja a szelet, hasonlók, itt ő vezetett végig, azért lett második, mert nem jut eszembe, azt hiszem Krollnak hívják most az ukrán Európa-bajnokot, aki Prisipa néven volt, mindjárt mondom, Európa-bajnok, ő verte meg, ő hajrázta le a végén. Igen, Kroll, de ráadásul 300-addal, tehát 77-tel nyert, és úgyhogy 80 lett az eredménye Biának. Próbáltam rákeresni Prisipa névére, de azt hiszem Prisipa, úgy emlékszem, a néven lett ő kétszer is talán Európa-bajnok egyébként. Jó, de az mondjuk nem kérdés, hogy egy ilyen futás és egy olyan futás között, ahol mondjuk van nyúl és felfutják, vagy esetleg vannak páran még előtted, akik erősebb tempóra képesek, és mögéjük tudsz beállni, tehát folyamatosan fogják a szelet, diktálnak neked egy tökéletes tempót. Ugye 34 századdal maradt el Varga Judit országos csúcsától, egy 34 század két ilyen futás között egész nyugodtan lehet. Hát figyelj, én láttam a New York-i versenyt is, ahol ugye Otingmo debütált ebben az évben, ami kicsit érdekes, mert ugye június 24-én volt pontosan, és az volt az első versenye idén a világbajnoknőnek, olimpiai bajnoknőnek, ott ő bejött volna másodiknak ezzel az idővel, úgy, hogy azért az gyakorlatilag a komplett amerikai élmezőny ott volt. És azért nagyon jó futókat vert volna meg ezzel az idővel. Tehát ez azért komoly idő, és szerintem, hogyha ennél esetleg egy másodperccel tud jobbat mondjuk, ami még szintén nem, azért nem lehet kizárni egy hazai közönség előtt egy világbajnokságon, akkor még szerencsével, nem, az elődöntő simán összejöhet, és szerencsével talán még, tehát láttunk már olyat, hogy mondjuk 1.58 végével valaki VB döntőt futott. Nyilván az nem az általános, az kell mondjuk az 58 eleje, vagy még talán jobb, de azért láttunk már ilyet, tehát bár ugye most már ugye idővel nem lehet majd tovább jutni, ez egy picikét megvariálja a dolgokat, de azért ebben sok van így. Amiben még sok van, egyébként ez a női 4x100, mert hogy újra országos csúcs született. Minimális változtatás volt felállásban, Kerekes Gréta, Csóti Jusztina, Takács, Boglárka, Suján Alexa összetételű 4-es futott újra országos csúcsot. 43,49 másodperc, de tényleg visszautalva, nem is tudom már mikor volt, amikor több mint egy hónapja, amikor futottak országos csúcsot, akkor beszéltünk arról, hogy óriási lehetőség már csak azért is, mert ugye akkor ott futott egy B-váltó, aki jobban állt 200-nál, mint az A-váltó, aki megfutotta ezt az országos csúcsot, illetve ez a sok gyors női sprinter megadja a lehetőséget, hogy különböző felállítással lehet futni, illetve, hogyha van sérülés, ami sajnos a sport része, akkor van beugró ember. Tehát ott ugye Kocsis Luca szerepel Csuján helyett, de így most megint tudnak javítani. Simán lehet, hogyha Kocsis Luca fut, akkor is javítottak volna. Most nem Luca ellen beszélek értelemszerűen, csak azt mondom, hogy már csak azért is nagy lehetőség ez a női 4x100-nak, hogy tényleg én bízom abban, hogyha kijön a lépés, már pedig itt is azért voltak hibák, akkor 43 eleje is lehet. Uram, bocsá, alá tudnak menni. Én szerintem benne van a lehetőség, főleg mondjuk egy brutálisan jó hangulatú VB. Hát a pálya futásban. jó lesz. Így van, a pálya nem lassú állítólag. Nem lesz. Hát, te is megérkeztél 34 alatt, nem? 24 alatt. De most, hogyha megnézitek ezt az időt, ugye ezzel az A-ligában, vagy az első osztályban, az első futamban csak a svájciaktól kaptak volna ki, de megverték volna a franciákat, görögöket, belgákat, és az erősebb futamban, szintén az A-ligában kikaptak volna a hollandoktól, lengyelektől, spanyoloktól, és a németektől, de itt már nagyon kevéssel. Tehát, tehát ott meghelyeztették volna mondjuk a 6. helyet 16 csapatból az A-osztályba, úgyhogy tényleg azért ebben sok, tehát ott pár század másodperc döntött volna. Jó, persze a britek ugye elejtették a botot, de akkor is szerintem azért ez nagyjából képbe helyezi ezt a váltót. Tehát, hogy ha itt Európa-bajnokság lenne idén,
és nem VB, akkor ez egy szinte biztos döntő. Már amennyire biztosat mondhatsz egy váltóval. Pontosan ezért a biztos döntő az bármit hozhat, akár egy bronzérmet is, tehát onnantól kezdve azért kinyílnak a lehetőségek, nagyon nem mindegy, hogy jön ki a lépés annál a 3 váltásnál, mennyire gyors a botnak a sebessége, illetve hogy kihullik ki, persze kihullhat a magyar váltó is, tehát szó se róla, de azért a váltófutásnál, amikor egy ilyen csapatod van, azért érdemes nagyon komoly hangsúlyt fektetni, és azért tegyük a szívünkre a kezünket. Ezek a női sprinterek sokkal, de sokkal nagyobbat markolhatnak csapatban, mint egyénileg, főleg egy világbajnokságon, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy komoly hangsúlyt fognak fektetni majd az utolsó hetekben a váltásokra. Na de menjünk tovább. Szerintem menjünk tovább. Mondjuk vele, hogy kik nyertek a mieink közül, meg hogy kik voltak dobogósok, azért az a menjünk végig mindenképpen. Mindenképpen. Hát ugye egy győzelmekről már beszéltünk, ugye Márton Anita révén. Ugye Molnár Attilánál talán azt nem is mondtuk el, hogy megnyerte a futást ezzel a 45,30 másodperccel. Ami még a győzteseket illeti, a lányok 4x100-on nyertek, és volt még további 2 aranyérmesünk, Kozák Luca idei legjobbját futotta, a női 100 gátasunk 12,89 másodperccel ért célba, és Palkovics Istvánnak sikerült nyerni 3000 akadályon, 8:43:82, ott azért olvastam olyan nyilatkozatot, hogy azt mondta, hogy hát jóformán 1000 méter után már megdöglött, olyan meleg volt a stadionban. Kicsit hosszú lett a katlan. Hát tényleg valami olyan fura teteje van a stadionnak, szerintem, hogy a napsütésben viselhetetlen. Hát szegény női 3000 akadályon, szegény Urbán Zita 2000 méternél tolószékbe vitték el, megszédült. Rosszul lett, igen. És ugye, hát a legdrámaibb története szerintem az egész csapat-Európa-bajnokságnak az a szlovén srác volt, azt hiszem 5000 méteren, aki elkészült az erejével, de nagyon, úgyhogy így össze-vissza, de ment a pályán, még valamilyen szinten, és hogyha beért volna tök utolsónak, akkor a szlovénok följutnak. És az történt, hogy a horvát srác ilyen sportszerűségből, azt hiszem horvát volt, de közben mesélem, megnyitom, oda ment és belekarolt. Viszont, és ön betámogatta a célba, és ezért ugye ki kellett zárni a szlovén srácot, nem kapta meg azt az 1 pontot, és fél ponton múlott a végén, hogy ugye nem a szlovénok jutottak föl. Persze sok fél pontot lehet, vagy sok 1 pontot lehet mondani, de ez valami eszeveszett történet. Gondolj bele, hogy a horvát srác taktikailag mennyire erős volt, nem? Tehát, hogy fejben azonnal látta a lehetőséget, tehát fejben számolt közben, és meghúzta a kötelezőt. Hát ha ők jutottak volna föl, akkor de nem ők jutottak föl, hanem a litvánok jutottak föl végül. De mondjuk egyébként, tényleg, ha ők jutnak föl, és ezzel, hogy betámogatja a srácot, még egy fair play díjat is elvisz, az szerintem óriási lett volna. Így nyilván nagyon kutyául volt, az Vid Botolinnak hívják végül, és úgy, hogy ugye 15 percen kívül voltak, de nyilván, hogyha 20 perc alatt lefutja az 5000 métert, akkor is a szlovénok jutnak föl. Ez az egy opció volt, hogy a horvát srác belekarolt, hogy nem. Hát hozzáteszem, hogy erről szól a Csapat-Európa-bajnokság, tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy ott vagy, és akkor csapatmeeting minden egyes nap, a verseny előtt is, aztán utána a versenynap után szombaton, akkor még szombat volt, igen akkor este is összeült a csapat, és akkor elmondta a csapatvezető, hogy állunk, mikre kell odafigyelni, mik a necces számok, mire figyelj, és minden egyes nap súlykolják, hogy gyerekek, minden egyes minden pont számít, hogyha úgy áll a helyzet, akkor nincsen érvénytelen kísérlet, bárhogy beviszed, térden beviszed a botot, tehát hogy a lényeg az, hogy minden pont számít, sose felejtem, mert Isztambulban voltunk Csapat Európa bajnokságon, és nagyon-nagyon remegett a léc, tehát hogy ott voltunk kiesés határán, és az egyik középhosszú távfutó lány, és mutatták is a célfotót, hogy a klasszikus középhosszú távfutó befejezés, megnyomta az óráját, és mindeközben hátradőlt, és valaki pont így elkapta az egyik ellenfél egy melbedobással, és hát maradjunk annyiban, hogy nem kapott dicséretet a csapatvezetőtől. De ez a srác, ez Vid Botolin egyébként 13:41-es futó, és ugye itt, amikor fölsegítették, 15, tehát a horvát srác, aki berángatta őt a célba, 15-20-at futott.
Tehát ilyen majdnem másfél perc. Tényleg úgy volt, hogy orra esett már, tehát hogy effektív napszúrást kapott szerintem, vagy valami ilyesmit. Nagyon kutyául volt. Tehát ezzel úgy nehezen kalkulálsz. Valószínűleg egyébként, hogy jó, persze, meg hát ugye volt még hátra pár szám, akkor, amikor az 5000-et futották, tehát nem gond, bár hát nagyon sok nem, még a női 1500 volt, meg a mix váltó, és végül fél ponttal nem ők jutottak föl, mondom, hogyha egy pont megvan, akkor följutnak. Hát ez de tényleg most 5000 méter közben kaphatsz tényleg egy napszúrást, meg ilyesmi, de mondom, ha 20 perc alatt dekocogja, ott ha elindult volna a belga súlylökőlány, akkor is jók. Szerintem ő visszaadta volna inkább a válogatott mezt. Nem tudhatod. Szóval ez volt az egyébként az 5. győzelem a magyar atléták részéről. Volt 6 darab második helyezésünk, illetve 6 darab bronzérmünk is. Menjünk végig szerintem az ezüstérmeken, női kalapácsvetés Gyurácz Réka 67-15-tel, aztán férfi 800 a Huller Dániel, egy 47-11, férfi kalapácsvetésben Varga Donát indult, 73-75. Itt is azért, hogyha már beszéltél arról, Gábor, hogy mondjuk bizonyos nemzetek úgymond eszközként használják bizonyos atléták esetében ezt a versenyt kvalifikációs szempontból, könnyen elképzelhető, hogy férfi kalapácsvetésben mi is szintén így döntöttünk. 110 gát Szeles Bálint második hely, 13-68. Kleckner Hanga, női rudugrás volt a második helyezés, még ugye... 4.45-tel, várjál. Egyéni csúcsbeállítás. Egyéni csúcsbeállítás, és ott is érik a magyar csúcs lassan. Hát azt már ostromolja szerintem Hanga egy-két éve legalább. Szerintem a szezon elejé célkitűzésekben mindig le van írva a naplóban. Egyre vastagabb betűkkel. Igen. Bartakéri Biancáról beszéltünk, az egy óriási időeredmény, 2 percen belül másodszor magyar nőként van tehát eredményünk, 1.59.80, századra megfutotta a VB szintet, ami azért gyönyörű. És Janka duplázott egyébként, ez már a bronzérmesek csapata, ugye ez az 23-as országos csúcs, amit 400 méteren futott, az is hozott egy bronzérmet, és mindemellett 400 gáton is ő indult, 56-86, és az is egy bronzérmet hozott. Akikről még nem beszéltünk, Wagner Gyürkés Viktória 5000 méteren, Takács Bogi, aki tagja volt a női 4x100-as váltónak, futott megint egy kiváló eredményt, 100-on 11.36, és ez egy harmadik helyet ért el neki, illetve Suján Alexa, aki szintén ott volt a váltóban, ő 200 méteren kapott lehetőséget, és 23-25-tel bronzérmes lett, és akik még felfértek dobogóra, az a férfi 4x100-as váltót, ugye Ilovszki Dominik, Boros Bence, Szabó Dániel és Muncsú Patrik állt össze, és egy 39-67-es időeredménnyel lettek végül bronzérmesek. Akiről még beszélünk egy pár szót, Besti Dia, ugye tényleg a legerősebb, vagy legnagyobb merítés talán női távolugrásban van pillanatilag, ugye, és ő volt a ranglista vezető, egyértelmű volt, hogy ilyen szempontból talán, hogy ő indul. 6.48 volt, nagyon-nagyon izgult Dia, szegény, ilyen 8-ba kerüléssel. Nem csak ő neki volt gondja, hanem Gyurácz Rékának is. Ugye 16 csapat volt, tehát az első 8-nak volt csak 6 kísérlete. Éppen, hogy ugye sikerült beküzdenie magát azok közül, akik 6-ot ugrolhattak. A Bekhromancsuknak nem sikerült, az nagyon durva volt, 3-szor belépett egyébként az ukránok Európa-bajnoknője, és nagyjából ott dőlt el szerintem az, hogy mi leszünk a legjobbak itt a B-osztályban, de Dia nagyon izgult. 6.48 a vége, 4. hely, talán egy kicsit azért az idei formája alapján jobbat várt magától. Hát igen, azért egyéni versenyen is egy 3x-et beírni a jegyzőkönyvbe, de amikor csapatról van szó, az nem irigylem azt az atlétát. És ekkora név vagy, mint Bekhromancsuk. Ő nála azért mindenképpen enyhén szó, és meglepetés. Nagyon meglepetés, mert nekem javíts el készíti, hogyha hülyeséget beszélek, de belőlem olyan kép él Bekhromancsukról, hogy az egyik legpontosabb a nekifutásával. Tehát, hogy ő kevésszer szokott az én emlékeim szerint belépni, és ilyen nagyon pontos lécfogásai vannak. Itt volt olyan, hogy második kísérlet, azután, hogy előkelővel megnyerte a 3-as csimán, átlépte gyakorlatilag a deszkát. Hát szerintem pont ki is mondtad, hogy miért. Mert hogy ő most már inkább
távol helyett a 3-asra koncentrál, és ezek szerint ennyire összezavarhatja. Nem ugyanaz a nekifutás, azért általában a távolnak jobban nekirongyolnak. Őnála nem vagyok biztos, mert ő aztán belefut a 3-asba is, de akkor is a sebesség, meg a ritmusa is egy kicsit azért másabb a távolnak, meg a 3-asnak, és szerintem ennyire nem volt aznap napja, de koncentrált lehetett. Én azt rá pont nem mondanám egyébként, hogy ez a óramű pontossággal mindig jól eltalálja a deszkát, de nem is az, aki mondjuk 6-ból 5-ször belép. Tehát, hogy ő én őt ilyen átlagnak gondolnám, de inkább most már 3-as ugrónak nézem, vagy nevezem, vagy van az én kis agyamban elkönyvelve, és akkor kvázi jó, hát visszanyúl a gyökereihez, de mert ugye ő távolugróból lett 3-as ugró, de hát azért ezek szerint nála sem minden. Mit szoktak mondani? Klappol? Hát nem erre gondoltam, de legyen. Valami ütősebbre gondoltam, de hogy igen, nála sem lehet büntetlenül ide-oda szaladgálni, ugrálni. Szerintem ennyi elég a Csapat Európa bajnokságról. Van bármi más, amire szeretnétek kitérni? Hát a Szuperligának azért szerintem legalább azt mondjuk el, hogy ugye ott mi lett a végeredmény, mert hogy ugye az olaszok azok először nyerték meg most nem tudom, hogy aztán nem Szuperligának hívják hivatalosan, hanem A-osztálynak. Igen. Ugye, hogy még a lengyelektől kikaptak 2 évvel ezelőtt, azt hiszem 2,5 ponttal, de most a végigvezetve nagyon-nagyon simán nyertek, azért egy rettenetesen erős csapattal. És ugye azt azért mondjuk el szerintem, mert igazság szerint én is, amikor olvastam a cikket, akkor szembesültem ennek az egésznek a múltjával, tehát ugye volt régen egy Európa kupa, és ez 1965 óta zajlik. Tehát azóta már Csapat-Európa-bajnokság, meg hívják, ahogy hívják, de hát a sorozat az él, és azóta nem sikerült ennek az egyébként nem rossz atléta nemzetnek megnyerni a Csapat-Európa-bajnokságot. Mondjuk hozzáteszem, hogy amit látunk az olaszoktól az elmúlt pár évben, azért eléggé érett. Abszolút, és ugye korábban még, amikor még nem ti, hanem én voltam gyerek, akkor ugye ez a verseny ez úgy volt, hogy külön volt férfi-női, sőt azt hiszem egyébként én még közvetítettem is úgy, hogy külön volt az Európa kupából férfi, egyszerre volt a verseny maga, de külön értékelték a pontokat, és aztán valamikor talán a 2000-es évek környékén kezdték el összeadni a pontokat egy pont az elején, hogy akkor egy válogatott van, és ez így jobb, és ugye aztán már ti is közvetítettetek, amikor először hívták Csapat Európa bajnokságnak ezt a versenyt. De tényleg azért voltak nagyon jó eredmények az A-osztályban is, jó versenyek is voltak, ugye láttuk Tamberit, aki az utolsó pillanatban dőlt el, hogy ugrik. Persze voltak nagy klasszisok, akik otthon maradtak, ugye nem volt Duplantis, nem volt Ingebrigtsen, talán pontosan, sőt Warholm, ugye a norvégok azért egy picit bánhatják, mert a norvégok végül kiestek így az A-osztályból, és azért, ha ők csak elhozzák valamelyik, már talán Ingebrigtsent mondjuk biztosan akkor benne is tudtak volna maradni, de hát nem tették, és nyilván azért vannak fontosabb versenyek is. Ugye a lengyelek, akik nyerték az utolsó 2 kiírást, ezúttal hazai pályán lettek ugye a másodikak, és a britek szoktak még, a franciák általában jók lenni, de ők a briteknél ott a váltóval voltak problémák, és amit még akartam mondani, és ez egy érdekes felvetés, és nem is nagyon értettem, hogy 3 napos volt mind a 3 osztálynak a versenye, lehetőséget adott volna arra, hogy a 4x100, 4x400 és vegyes váltó is legyen, de 4x400 nem csak vegyes váltó volt, ami előtt én egy picikét értetlenül állok, bevallom. Főleg úgy, hogy azért főleg egy Csapat Európa bajnokságnak 4x400, az több, mint zseniális. Igen. Zárószám, ahol mindenki matekozik, mindenki számol, mindenki tudja, hogy milyen pozícióba kell vagy azért megérkezni, vagy a győzelemért, vagy a top 3-ért, vagy a kiesés elkerülése véget. Én azt hiszem, hogy az abszolút csúcsa ezeknek az eseményeknek, ezt szerintem kár csökkenteni. Hát nem ezen az egyszámon múlt, szerintem, hogy most ezzel hosszabb volt, vagy lett volna, vagy rövidebb lett így. Nem, azt egészen egyszerűen nem tudtam.
nem tudtam hova tenni. Egyébként az olaszok olyan szempontból kiemelkedtek azért, hogy 7 első helyük is volt az A-osztályban, még utána a lengyeleknek, németeknek, spanyoloknak 4, és képzeljétek el, hogy a britek egyetlen versenyszámot sem nyertek meg. Úgy lettek végül 5-ek, tehát egy jó átlag teljesítmény volt, de azért azt jó, persze, hogyha mondjuk Hodgkinson eljön, sokan eljönnek, akkor más lett volna a helyzet. Mindjárt rátérünk ugye például a New York-i 100 méterre, ami elég sima brit győzelem lett volna, hogyha Zurner Hughes itt van, de hát nem itt volt. Ők egy kicsit beáldozták ezt a versenyt, most így hazavitték ezt az 5. helyet. Kiestek a belgák, a törökök, tehát a súlylökőlány sajnos hiába gátazott, a törökök estek még, és a norvégok lettek az utolsók. Ott azért abban volt tartalék, a norvégok azért tudtak volna előrébb végezni. Hát ennyit akkor szerintem a Csapat Európa bajnokságról, és ha már itt az utolsó mondatodban említést tettél New Yorkról, akkor beszéljünk erről a versenyről, mert például a férfi 100 méteren egy kiváló eredmény született, olyannyira kiváló, hogy az idei leggyorsabb időeredményt tette le az asztalra. Zurner Hughes, aki 9,83 másodperccel országos csúcsot futott Nagy-Britanniának, nem más, mint Linford Christie csúcsát sikerült megdöntenie. Versenycsúcsot nem sikerült futnia, mert ugye vissza kell menni az időben, egy bizonyos Usain Bolt futott itt 9.72-t még abban az évben, ami ugye a pekingi olimpiai győzelmével csúcsosodott ki, és az ott futott világcsúcsával. És ez világcsúcs volt akkor? Igen. 972, az világcsúcs volt akkor? Igen, és talán a harmadik 100 méterre volt Usain Boltnak, de talán ilyen esős nap volt, emlékszem a futásra, és ugye párhuzam kettőjük között, hogy ugyanezek Glenn Mills az edzője Zurner Hughesnak, mint Usain Boltnak volt. A 10 méteres részidők most elérhetők, egészen kiváló ilyen szempontból a New York-i verseny honlapja, hogy az a döbbenetes, amit én nekem, hogy 60-nál úgy álltak, hogy Aken Blake volt elő 6.50, aztán Zurner Hughes 6.51 és Christian Coleman is 6.51, tehát egy századon belül voltak 3-an, és onnantól kezdve alakult ki, ugye az utolsó 40 méteren Zurner Hughes megverte Coleman 2 tizeddel. De ez látványos is volt az utolsó része, második fele. Hát meg ugye, ha már beszéltünk az edzőről, azért ezt Usain Bolt csinálta csúcs szinten. Ugye kevés olyan atléta van, aki folyamatosan gyorsul 100 méteren, sőt, nagyon-nagyon kevés. Annól még egy Carl Lewis volt erről híres, aztán Bolt volt erről híres, de hát úgy tűnik, hogy Zurner Hughes is hasonló felkészülés sem van túl, hogy egyszerűen egy hosszú gyorsítást tud megcsinálni. Mert általában azért bármennyire hihetetlen, az utolsó 10 méteren lassabbak, mint például mondjuk 60-tól 70-ig, vagy 70-től 80-ig a sprinterek. De most itt egyébként Hughes mondja a részidőket? Úgy volt, hogy 10 méterrel leszámítva, hogy az első 30 méterig ugye lassabbak voltak, ott majdnem egy másodpercbe telik mindig 10 méter, ugye az első 10 méter az 2.08, aztán 0,97, 0,95, 0,85, 0,85, 0,84, 0,83, 0,85, 0,84 és 0,82 az utolsó 10 métere volt a leggyorsabb tulajdonképpen az érdemi 10 méterek között. Az hihetetlen egyébként, tehát és nagyon-nagyon ritka. Mert mondom, általában ezek a 0,82-3 már akinek összejön, az ilyen 70 és 80 között szokott összejönni. Vagy 60 és 70 között, de az, hogy pont a legutolsó legyen a leggyorsabb, az ritka. És hát ugye mindemellett ez egy elég jó 200 méteres lehetőséget biztosít, mert ezek szerint akkor te még ott, ha nem is feltétlenül gyorsulsz, de tartod a sebességet, és hát innentől kezdve az a kérdés, hogy meddig tartod ezt a sebességet. Nagyon-nagyon jó futás volt, mindenképp szerintem ajánlom, érdemes megnézni. Hogyha a YouTube-on nyilvánvalóan meg lehet. De szerintem a napversenye volt egyértelműen, hogy a férfi 100 méter, némiképp azért váratlanul. És ha már ugye Csapat Európa bajnokságról beszélünk, ugye az európai örökranglistán ez a második leggyorsabb eredmény. Marcel Jacobs az olimpiai bajnoknak van, ugye 9.80 az Európa csúcs, úgyhogy minden idők második leggyorsabb európai futása ez. Ami még szerintem egy kiemelt versenyszám volt New Yorkban, az egyértelműen a női 400 méter, mert hogy Sydney McLaughlin most már második alkalommal állt oda
400 métert futni, és ugye Párizsban ott egy elég gyors első 200 méter után azért látványosan nem tudta befejezni, úgy szerette volna a futást. Egyrészt nem is nyert ott, most viszont sikerült nyernie egyrészt. Újra egyéni csúcsot futott, jó, azt az egyéni csúcsot szerintem nyugodtan kezelhetjük szódával, mert ez, én azt gondolom, hogy ha nagy hangsúlyt fektet rá, akkor egy darabig még folyamatosan fog javulni. 49-51 lett a vége, és ugye egy 23-74-es első 200-zal kezdett, ami azért lényegesen lassabb volt, mint Párizsban. Hát több mint egy másodperc. Igen. Volt, én most nem tudom, hogy azt hiszem 22-4 vagy 22-5 környéke volt. Tehát, hogy nagyon más jellegű futás volt. És jobb idővel ért célba. Az a durva. Tehát, hogy... De itt látod, hogy tanulni kell ezeket nekik, és nem annyira egyszerű. Tehát nem csak 800-on, 1500-on, meg az összes többi középhosszú táv futó versenyszámokban fontos az, hogy mi a tempó, és ott ugye fel van futva egy tempó a nyulak által, de mondjuk egy 400 méteres futónak is azért be kell lőnie azt, amire az aktuális formája alapján képes, és hogyha annál gyorsabban kezd, annak meg lesz a böjtje. Hát vagy még Abszolút. nem tudja azt, hogy jó, most ott van 10 gát, az egy kicsit másabb, mert ott azért ritmust futsz, de egy sík 400-on azért szerintem jók ezek a kvázi előversenyek, és akkor kapaszkodókat tud belőle a következő versenyre mindig meríteni, és lehet, hogy most kipróbált, hogy így kezdek, az első verseny nagyon gyorsan, a másodikon már nem annyira, és úgy tűnik, hogy ez az út lehet az, ami az üdvösséghez vezet. De milyen érdekes azt látni, hogy ugye ránézel egy Sydney McLaughlinra, egy többszörös világcsúcstartó, tényleg űridőt futott női 400 gáton, és mégis bele kell tanulni egy másik futásba, ami ugyanúgy egy körön keresztül tart, de ez nem így működik. És mégsem. Tehát azt, amit látunk, amikor ezek a szuperversenyzők egymás ellen mennek, az amögött azért komoly tudás és szakma van. És itt most végül is a szemünk előtt tanulja ezt a versenyszámot Sydney McLaughlin. Noah Lyles futott még, igen? Az benne az érdekes, hogy hogy azt gondolná az ember, hogy ugye ott vannak a gátak, és hogy az nehezítés tulajdonképpen idézőjel, de valójában ugye az egy ritmust ad. Hát nem mindenkinek nehezítés, talán. Tehát szerintem ez tök egyedi tud lenni. Igen, azt mondom, hogy neki láthatólag ugye ez egy segítség pillanatilag még, egy támpont, hogy hogyan építi fel azt a versenyt, amit ebből 400-on még nem tud. Hát vagy pont ahogy mondod, hogy mivel még 400-on azért nem futott annyira sok versenyt, ezért még nem nagyon tudja hová rakni ezeket a 200-as időket, hogyan kezdje, melyik a jobb, mert a 400 gátat szerintem orvérzésig lefutotta már, ilyen-olyan darabjaiban, 300 gát, még több, 400, 500, stb. És a 400-nál meg hát kvázi tapogatózik. Rajtidőt akartam még Gerinek mondani, Sydney McLaughlintől. 0388. úgy érezte, hogy olyan nyomás van rajta, mint a csapat Európa-bajnokság atlétáin, nem szabad kiugrani. Biztos arra ment. De nagyon kemény, hogy ketten még nála is rosszabbul rajtoltak. Volt egy 06-os rajt. Az lehet, hogy már a 9-es pálya volt, nem olyan nagyon lassan ért oda a hang. Nem tudom. 06-os rajt, azért azt hiszem a legrosszabb, amit valaha én így olvastam. Hát ott belefért volna még egy kávé, és egy kicsit felpörögjön. Igen, én is azt hiszem. Szóval még ott is hagyott azért egyébként McLaughlin egy 2 másodpercet biztosan. Hát bőven, mert ugye egy ilyen reakcióidőt azért azt érzékelsz, és az első gondolatod az, hogy szuper. Jó vagyok. Hát nem itt melletted vannak. Nem, ezt tudod. Tehát ha egyedül, ha bárkivel rajtolsz, a 0-3 az pocsék. Hát elfogy a pályaelőnyöd. Igen. Gyakorlatilag. Na, menjünk tovább. Menjünk tovább. I think Mu futásáról végül is már beszéltél egyébként, amikor igen. Ugye Kéri Bia futásáról volt szó. Szóval 1.58.73 lett. Én megmondom őszintén, nem tudom, hogy miért nem versenyzett jóformán 1 évet kis túlzással, de a lényeg az, hogy most 2023-ban mindenképpen debütált, és milyennek láttad a futást? Ugye azt róla is tudni kell, mint ahogy Sydney McLaughlinról, hogy Bob Kersey-vel készül. Igen. Ugye már az is fölmerült, hogy hogy McLaughlinnak értelmezhető választás ugye Bob Kersey, de azért Bob Kersey nem arról híres, hogy 800-asokat vitt volna el
a világ élvonalában. Szerintem ugye, mit tudom, hogy Jackie Joyner Kersey 7 próbázott, nyilván ott 800 méter az zárószám, de hát azért neki nem középtávfutók a legjobbjai. Ráadásul olyan hírek is jöttek, hogy 1500-at is akart futni idén, amit meg végképp tényleg. Azért szerintem az már egy nagyon más kávéház, mint amit Bob Kersey eddig csinált életében. Nem tudom, szegény Sipinek volt ugye az a mondása valahogy, ugye nem tudom, hogy pontosan tudom idézni, amikor ránézett egy kerékpáros, hogy jól megy, de nem tetszik. Tehát nekem ilyen futás volt ez valahogy. A Hodgkinson szerintem előtte jár, jó sokkal. Nem csak azzal a 3 másodperccel, amivel az idejét tekintve. Az is igaz persze, hogy nem feltétlenül jár hátrébb, mint mondjuk egy évvel ezelőtt, de Hodgkinson viszont szerintem simán előrébb. Úgyhogy ez egy nagyon érdekes verseny lesz. Így azt hiszem 20 verseny óta veretlen, 800 méteren, de soha nem volt még szerintem ilyen kihívás előtt, mint az idén. És aztán ugye címvédő 800 méteren ott nem kell kvalifikálnia az amerikai válogatón. Most, hogy ebből az 1500 méterből tényleg lesz valami, és megpróbálja megfutni ugye a válogatón. Egyébként McLaughlin is azt nyilatkozta, hogy ott sem dőlt még el ez a 400 méter, 400 gát, majd ő a válogatón dönti el. Neki is ugye csak 400-on kell kvalifikálnia magát a csapatba. Hát nem tudom. Egyikérükért sem tenném most tűzbe a kezem, hogy nyilván McLaughlin a 400 gátat meg tudná nyerni, de hát azért ott Fenkebol azért elég erős. Bizony. Tehát azért az sem egyértelmű, tehát nem olyan erős tippek, mint amilyen erős tippek voltak tavaly, szerintem. Noah Lyles futott egy 19.83-at, az a félelmetes tényleg ezzel a 1983-mal kapcsolatban, hogy már csak föl se kapja a fejét az ember. Ugyanezt érzem a női 100 gáttal, tehát a női 100 gát az valami olyan szinten magas. Nagyon brutál. Ez félelmetes eredmények születnek. Tehát most ugye szeles volt, tehát nem lett igazság szerint hivatalos a végeredmény. Kendra Harrison futott egy 12.29-et, ott volt mögött a 12.30 Alicia Johnson, és 12.33-mal a Daniel Williams, de mondjuk ha visszaugrunk 10 évet. Ezek milyen eredmények? Elképzelhetetlenek. Tényleg. És nem volt akkora nagy hátszél, tehát 2,8-as volt, de ez nem az óriási, és hát megkockáztatom, hogy az ő sebességüknél még lehet, hogy a nagyobb hátszél az nem is biztos, hogy annyival segíti azt, hogy beférjen a gátak közé ekkora sebességgel. Jó, nyilván segít, de hogy ott más problémákat előhoz, hogyha valami megtolja őket ennyire hátulról. Igen, hát nem jókor jók a magyar gátas lányok ebből a szempontból. Van már bármi más, amiről akartunk beszélni, Gábor? Hát szerintem még itt a New Yorkban lehet említeni, hogy Gabi Thomas volt a második 400 méteren, őt azért érdemes lesz figyelni, és volt egy női 200, ott és Steiner győzött, de egyébként szerintem meg Tandini lett a harmadik, ők ugye azért lehet, hogy itt lesznek azért Budapesten. Én szerintem nagyjából rendben vagyunk, nem? Abszolút mértékben. Ugye ha már Budapest elhangzott, ugye jelen állás szerint, mert ugye szép lassan elkezdődik a kvalifikáció utolsó 1 hónapja. Július 30-án fogják lezárni, ha minden igaz. A jelen állás szerint van 6 női és 3 férfi atlétánk, ugye ez a 6 női változott, mert hogy Bartakéri Bianca 800 méteres eredménye ugye alanyi jogon indulást jelent, ez 1 perc 59,80 másodperc, ugye Kozák Luca 100 gáton, aztán ott van maratonfutásban Szabó Nóra, Kovács Garami Katalin, gyaloglásban 35 kilométeren Madarász Viktória Récsei Rita, hozzájuk csatlakozott Bianca, és a férfiaknál Halász Bence mellett ugye a friss 400 méteres országos csúcstartónk Molnár Attila és Hellebrand Máté van ott, aki ugye 35 kilométeres gyaloglásban már biztos világbajnoki induló, tehát itt ez a Csapat Európa-bajnokság hozott még egy tuti kvalifikációt számunkra, de hát nagyon izgalmas lesz a következő 1 hónap, mind számunkra, mind pedig értelemszerűen az atlétáknak és az őket felkészítő csapatnak, edzőknek, úgyhogy azt hiszem, hogy innentől kezdve talán be kéne rakni ebbe a heti podcastünkben azt, hogy watchlist, nem? Tehát, hogy ki hogy áll, mert nem csak mi fogjuk nézegetni, ez egy látogatott. A holnap lesz ez a Road to Budapest.
Szóval sok sikert a magyar atlétáknak, és csak ennyit akartam még hozzátenni, hogy most így áll a biztos magyar csapat. Ja, most Ostrava, Lozán pénteken, vasárnap Stockholm, Diamond League versenyek, aztán ugye jövő héten meg már magyar bajnokság. És oda ki lehet menni ingyen. Azt ajánlom. Az új stadionban lesz, igen. Hát, ha már magyar verseny, a Honvédon fognak rendezni most szombaton. Honvéd kupát. Bizony, és igen. azért az egy... Oda kikocogok. Oda szerintem én is egyébként, mert valahogy a Honvédon mindig hátszél van. Hálás. Úgyhogy ha valaki élőben szeretne atlétikát nézni, ne felejts el, szombaton Honvéd kupa, jövő héten atlétikai országos bajnokság, értelemszerűen mindenki, aki él és mozog és világbajnokságra szeretne menni, meg fog jelenni, utóbbi mindenképpen, de én szerintem a Honvéd kupán is sokan ott lesznek, és lesz magyar induló Ostravában is, lesz magyar induló egyébként Stockholmban is, úgyhogy érdemes most nézni a világbajnoki kvalifikációs időszak hajráját, és drukkolni a magyar csapatnak. De természetesen lehet drukkolni nekünk is, hogy folytassuk a munkánkat hétről hétre, illetve lehet minket segíteni. Micsoda átkötés. Félelmetes, tehát leírtam reggel óta. Látom. Szóval a Patreonon tudtok minket segíteni, vagy éppen a YouTube-on is, a tagsággal. Aztán lehet minket követni Facebookon, Instagramon is, hogyha jól tudom, és természetesen lehet akár Szájhagyomány útján is egy kicsit mesélni majd azt, hogy mi mit csinálunk itt hétről hétre, és minden egyes befolyt pénzt természetesen majd atlétikai jogok vásárlására fogunk elkölteni. Gábor, bármi más, amit szeretnél hozzátenni így Balatonon? Feltételezem egy rozéfröccsel a kezedben. Nem, ma még nem ittam rozét, csak majd most fogok. Ez nem jelenti, hogy az elmúlt napokban ne fogyott volna belőle, de most nem süt a nap meg ilyesmit. Nem. Szigorú szabályok. Szeretettel gratulálok innen Balatonfűzföről a nagyszerű átkötésekhez és ostromokhoz. Jó, hát én pedig érezd jól magad, pihent ki magad, és akkor jövő héten újra együtt. Ziti? Kész. Én meg vagyok. Akkor hát annyit mondanék vagyunk, még, igen. hogy alakulnak ezek a nagy interjúk nálam, ötösugrásnál is, illetve mondjuk Naszti volt nálam, Gulyán Anasztázia, és csak úgy csendben jegyezném meg, hogy azért az utóbbi időben az a tendencia, hogy akikkel így tavasszal találkoztam, azok mind VB szintet csináltak. Futottak, ugrottak, stb. Ezt örömmel hallom. Mondom. Ezt örömmel hallom. Mondjuk volt Vaszi Tünde is, nála ez nyilván valószínűleg nem játszik, de Naszti volt az utolsó, Lesti Diát is vadászom, és Farkas Petrát is, csak hogy részemről meglegyen a maximum, amit beleadok abba, hogy ott legyen három magyar távoluló is. Ez a szakági aranycsapat, amit itt összehozol. Ja, kemény. Igen. Jó, hát akkor nincs más. Azt hiszem, hogy csak annyi, hogy elbúcsúzzunk. Jövő héten újra találkozunk. Köszi, hogy velünk voltatok. Folytatjuk.